Sziasztok! Megnézzük, hogy mire vágyik a szeretett kedves, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mi történt vele az elmúlt napokban. Ahogy szoktunk, mindenféle, mit gondol, mit érez veletek kapcsolatosan. Lássuk, mit lehet tudni az ő jelenlegi állapotáról, helyzetéről, bármiről, amit megosztanak velünk a lapok, az energiák, amiket látunk, és ahogyan ezt én értelmezem. Mindenkinek van egy specifikuma, mindenki, aki bármivel nézzük, a saját személyes dolgait is beleviszi, azt, amit ő megélt, amit ő megtapasztalt. Na hát, itt láthatóan ennek a szeretett kedvesnek a világa abból áll, hogy egy találkozásra gondol, ráadásul egy olyan találkozásra, amit ő nagyon szeretne újra megismételni, és úgy látja, hogy ennek tengernyi akadálya van. Mindenféle kifogást fellel magában, talál magában, és emiatt aztán nem tudja, hogy most ő tényleg akarja-e találkozást, vagy nem. Itt lehet olyasmiről is szó, hogy például még csak most ismerkedtek, és akkor bizonyos jeleket, amit együtt töltöttetek, akkor ő úgy tud értelmezni, hogy akkor azzal te őt, vagyis hogy nyomulsz rá, vagy hát az, akivel ezt a találkozást tervezi mondjuk, akkor inkább így fogalmazunk. Tehát, hogy az nyomul rá, de aztán másik pillanatban meg azt gondolja, hogy nem is, és hogy mégis jobban szeretném, aztán utána meg megint az jön a gondolataiba, hogy de hát mi van akkor, hogyha ő most engem el akar nyomni, vagy tehát, hogy így, tudjátok, biztosan nektek is szokott olyan lenni a fejetekben, amikor pro és kontra állandóan mindenre érvet találunk, amikor nem tudjuk eldönteni, hogy mit csináljunk. Na most itt ilyesmiről van szó az ő esetében, ezzel a találkozással kapcsolatosan. Amiből viszont látszik, hogy ő úgy éli meg, hogy tele van lehetetlenségekkel. Már nézzük a féltékenységet, hogy miért van benne itt ez a félelem, így a találkozással összefüggésben. Hát lehet, hogy ugye itt, mint ahogy az előbb is mondtam, ő benne egy ilyen érzek-e valamit, vagy nem is igazán érzek, csak ez egy puszta vágy, vagy mi ez egyáltalán? Tehát, hogy egy ilyen nagyon-nagyon kétség és nagyon-nagyon bizonytalanság van benne, és emiatt aztán úgy látom, hogy nem nagyon tud mit kezdeni. Na, még megnézzük itt a hamisságot. És ugye itt mutatják megint a lapok, hogy ő ezzel rengeteget foglalkozik a fejében. Nagyon-nagyon sokszor ott van benne az a félelem, és hogy mi van, hogyha mégis vannak érzelmek, és akkor ez itt az egész elmegy a levesbe, és nem lesz belőle semmi, és akkor ez így kihagyott lehetőség lesz. A másik pillanatban meg egészen más gondol, itt pedig a hamisságnál az akadályokat sorolja fel, mint mondtam az előbb, hogy ő rengeteg akadályt lát. Például olyan lehetnek az anyagi akadályok is, de lehetnek olyan akadályok, amit ő lelkileg nem tud megélni, mint ahogy az előbb is példaként említettem, hogy neki vannak ezek az olyan gondolatai is egyeseknél, hogy nem is lenne ez jó, meg mit akar az én tőlem, vagy mit akarok én őtőle, tehát hogy ilyen a gondolataiban vannak ezek a nagyon
nagyon szerte ágazó és nagyon változatos akadály, és ezt ő maga alkotja. Tehát amikor, azt azért mindig jó tudni, hogy amikor így elkezdünk agyalni, így mindenféle ötletek jönnek az agyunkba, az a mi gondolatunk. Annak semmi köze a valósághoz. És ezért szoktam javasolni, hogy akinek, hogy amikor ilyen beindul, mert mindenkinél beindul, akkor meg kell tanulnunk azt, hogy a fókuszunkat áthelyezzük máshova. És nem azt mondjuk, hogy ó, már megint milyen vagyok, és akkor itt elkezdjük szídni magunkat, nem, hanem észrevettem, azt mondjuk, hogy észrevettem, hogy már megint hol jár a gondolatom, és akkor én úgy döntök, hogy akkor most másra fejezem a fókuszt, és ezzel bizony, ha hiszitek, ha nem, ennek az egésznek kihúzzátok a méregfogát. Ez egy olyan, ismét csak egy mindfulness technika, amivel tudunk segíteni saját magunkon, hogy jobban érezzük magunkat, jobb legyen a közérzetünk, sőt, még a pánikrohamokat is képes egy idő után, hogyha ügyesen csináljuk, még azokat is képes enyhíteni, sőt, egy idő után még meg is szüntetni. Na de megnézzük akkor, hogy ez a szeretett személy mit gondol most már rólad, nézőről. Tehát az a kérdés, hogy ez a szeretett kedves mit gondol a nézőről, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatosan. Nagyon sokat bizonytalankodik, ugye itt van, hogy bizonytalankodik azzal kapcsolatban, hogy most akkor kezdjen-e veled újra, vagy egy másik szinten folytassátok a kapcsolatot, vagy inkább ne. Mit akarnak az égiek, vagy inkább mit sem. Ez nagyon-nagyon jó, amikor állandóan például azt mondjuk, hogy jó van, rábízom az égiekre a dolgaimat, és aztán meg közben elkezdek agyalni, hogy mit szeretnék. Hát akkor ez teljesen kontraproduktív lesz, mert ellent mond egymásnak. Tehát, hogy így azt mindenki jó, ha tudja, hogy a gondolatainkat pontosan ismerik ott fönt, pontosan tudják, hogy mit gondolunk, még akkor is, hogyha mi éppen nem akarjuk azt, hogy ő nem nekik szánjuk, tehát nem az égi segítőknek, vagy a teremtőnek szánjuk a gondolatunk, ennek ellenére ő tudja. És itt ugyanez van, hogy ott van a bizonytalanság, vajon mit akarnak a föntiek, és közben meg bele van betegedve abba, hogy egy olyan magasabb szintre változtassátok, vagy váltsátok a kapcsolatot, ami a mostanitól emelkedettebb szint, és mindegy, hogy még ott tartotok, hogy csak láttátok egymást, és még nem beszéltetek, vagy már volt közöttetek valami, de most már elköteleződöttebb kapcsolódásra szeretnétek, tehát ez bármit is jelenthet ebből a szempontból, ahogyan az nálatok érvényes. Nézzük a bírót. Hát ez is nagyon akart jönni, és én nem akartam megfordítani, ezért ő megfordult. Lehet, hogy erről nem beszél, az ő bizonytalanságáról, lehet, hogy azért nem beszél veled, mert ezt nem is akarja tudtodra hozni, hogy ő mennyire kétségbe van esve. Itt a betegségre is kérek. Nem meri elmondani, most már a torkom is tel van, tehát hogy így rengeteg kimondatlan szó van benne, amit nem mer megfogalmazni. Viszont ott vannak a vágyak, nagyon is erőteljes és szenvedélyes vágyai vannak, amiket elnyom magában, és ez az, amiről nem mer beszélni, ez az, amit nem mer kimondani. Hát egyes esetekben időnként a sírás is folytogatja, mert most nekem például az kezdett el. Nagyon érdekes így, megnézzük a házasságot is. Ahol
meglévő kapcsolat is szóba jöhet, ott nagyon távolinak érzi annak a lehetőségét, hogy az a kapcsolat megszüntethető, illetve nagyon, nagyon nem látja reális esélyét neki. Ha pedig nem erről van szó, akkor lehet, hogy úgymond megfutamodásképpen a kettőtök kapcsolatát ítéli mondjuk erre, hogy akkor fejezzük már be. De erről nem tud beszélni. Hát elképesztő, ahogyan az energiákat átveszem. Egyszer teljesen alig bírok beszélni, másszor meg teljesen jól. Szóval nehéz neki, nagyon nehéz a kommunikáció, ez egészen biztos. Nagyon nehezen mondja el azt, hogy mit akar tőled, mi van benne, talán még magában sem tudja megfogalmazni. De most megnézzük, hogy mit érez a néző iránt ez a személy, milyen érzései vannak, most megint teljesen kitisztult a torkom, könnyen tudok beszélni, szóval elképesztően emberez, akárki nő vagy férfiről van szó. Mit érez a néző iránt ez a szeretett személy? Hát úgy látom, hogy jönne. Itt megint arról beszélnek a lapok, hogy ő legszívesebben rohanna, vágtázna felétek. Ez a találkozás megint itt van. Az is lehet, hogy van egy megbeszélt, egy megígért találkozás, ami hát sok esetben ilyen légyottal egybekötve, de nagyon sok esetben lehet arról is szó, hogy csak úgy jönne akármilyen találkozásra, mert hogy ő neki szüksége lenne arra a női bölcsességre. És akkor itt nagyon kihangsúlyozom a női bölcsességet, mert valahogy azt érzem, hogy ő neki erre lenne szüksége. Itt egyfajta támogató bölcsességre, akkor így fogalmazok inkább. Na, megnézzük a látogatást, hogy ez mit jelent. Hát bele van ebbe teljesen. Tehát úgy az első lapnak is ez jött ki az előbb, és most is itt azt érzem, hogy veled kapcsolatos ez a találkozás, hogy ő ebbe, hogy nem találkoztok mostanában, ebbe teljesen bele van betegedve, lelkileg össze van zuhanva emiatt, és ez okozza a legnagyobb problémát. Na, még itt megnézzük az utazást. Jó, hát ha ennyire akart, akkor megnézzük, igen. Hát itt a lényeg az, hogy megint állandóan azon agyal, hogy mennyire vágyik rád, és közben pedig mérlegeli, gondolkodik azon, hogy mi volt régen, lehet, hogy kettőtök között mi volt régen, mi az, ami őt akadályozta a kettőtök kapcsolatában, vagy általában véve egy-egy kapcsolatban, tehát ilyen össze-vissza, hát úgy össze-vissza, hogy ide-oda csapongó gondolatok vannak benne, az érzésekkel. Tehát ez alapján nem kell mondanom, hogy azért nagyon is vannak érzései, még ha ennek nem is ad hangot, mert ugye az előbb láttuk, hogy sok mindenről nem beszél, sok mindent nem mond el, és leginkább valószínűleg az érzéseit. Az is lehet, hogy nincs maga sem tisztában vele, vagy éppen próbálja rendszerezni, de az is lehet, hogy pontosan emiatt, a múlt miatt, ami őt még fogságban tartja, amiatt ő nem tud és nem beszélhet, vagy legalábbis ő így gondolja, és ez a lényeg, hogy mi hogyan éljük meg. Ugyanis nincsen abszolút igazság, az csak a teremtőnél van, mindenki más, vagy minden más esetben a szubjektív igazság van, az én igazságom, a te igazságod, a másik igazsága, és ha nem ismerünk minden körülményt, akkor már pedig nem ismerünk, mert hogy a másik személynek a belső megélését azt a legritkább esetben ismerjük,
én is hiába beszélek itt erről, mégsem biztos, hogy az van benne, abban a konkrét egy személyben, lehet, hogy ő pont kivétel, vagy pont nem az, akinek azt az energiáját látom, tehát ezért van az, hogy mindenkinek az igazsága egyedi és szubjektív, mindenkinek a nézőpontja egyedi és szubjektív, és ezért van az, hogy időnként kard van, és mindenki a maga igazságát végzi, pedig mindenkinek igaza van. Na és akkor itt is erről lenne szó, de ő ezt magában játsza le. Tehát itt most az ő kétféle igazságát mutatják itt a lapok. Van egy igazsága, amiben te vagy a középpont, és van egy másik igazság, ami a múlthoz kapcsolja őt. És akkor ebből az érzelmi káoszból kellene neki most éppen kiszabadulni, amiben van. Na, de megnézzük, hogy sikerül-e ez a következő néhány napban, elkövetkezendő legfeljebb egy hétben, hogy sikerül-e neki bármi. Úgyhogy a kérdés konkrétan az, hogy mire számíthat a néző ettől a személytől a következő néhány napban, legfeljebb egy hétben. Mire számíthat a következő néhány napban, egy hétben. Elképzelhető, hogy amikor egyedül van, akár imádkozik is, tehát hogy ő próbál égi segítséget kérni, próbálja maga mögött hagyni mindazt, amit a múltjából ő hozott. Ez kicsit összhangban van azzal, amit az előbb mondtam, hogy lehet, hogy ő elkezd ez irányba tenni. Na, megnézzük itt az utazást, hogy konkrétan mire számíthat a néző. Húha, belebetegszik a vágyba. Ez továbbra is megvan, tehát hogy így erősödik, akkor inkább így mondom, hogy erősödik a vágya, ami utánad hajtja. Megnézzük a tolvajt. Mondtam, hogy mindazt hátra kell neki hagyni, amit ő korábban hozott magával, akár a családjából, akár tehát az eddigi életének a tapasztalatait, mert itt nagyon erőteljes az érzések, ami benne van, irántad való érzései, ezek fantasztikusan erősek, és a vágya is egyre fokozódik, úgyhogy itt bármi lehetséges, főleg, hogyha figyelembe veszem, hogy a mai nap során, amikor ugye a videó kimegy, akkor van a kós újhold, és ez egy új időszaknak a lendületes kezdetét jelenti, tehát, hogy ő például ezt úgy is megélheti, ezt a mostani energiát, hogy akkor hopp, elkezdek egy teljesen új dolgot, például felülbírálom a régi, múltbeli hozzáállásomat, nézőpontomat, és engedek ennek a mélységesen mély érzéseknek, amit ő megél itt magában, veled kapcsolatosan. De az is lehetséges, hogy itt az égiekkel való beszélgetés során lesz neki más nézőpontja, mindegy, hogy mi az, de valami afelé indítja, hogy ő változtasson az eddigi dolgain, és erre lehet számítani a következő néhány napban. Én pedig köszönöm, hogy számíthatok rátok, és itt vagytok újra és nézitek ezt a videót. Köszönöm a lájkot, a kommenteket, bármiféle interakciót, amiben tudatjátok velem, hogy mi a véleményetek a videókról. Ha még nem vagytok feliratkozva, akkor kérlek iratkozzatok fel a csatornára. Az is jót tesz a csatornának, mert fontos, hogy minél több mindenkihez jusson el nekem fontos, hogy a gondolatomat, ezeket a tapasztalataimat minél több mindenkinek át tudjam adni, és akkor ezzel talán segítve nektek abban, hogy értsétek jobban, ami a másik személyben lejátszódik, vagy esetleg bennetek lejátszódik,
és hogy így tudunk segíteni magunkon és egymáson. És a csatornatagságot is a figyelmetekbe ajánlom, és amíg nem találkozunk, addig pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!